Na hát, sziasztok! A tegnapi óta kicsit felfrissülten összeszedtem magam, és most hozom a 19. mesét, ami a Vész kijárat címet viseli. Az erdei kisállatok téli szünet idején napközben összejöttek, hogy együtt játszogathassanak, beszélgessenek. Egyik nap arról beszélgettek, mit szeretnének kapni karácsonyra. Én egy nagy hörcsögkereket szeretnék! Mondta Zsömi, a hörcsög gyerek. A mostani már olyan kicsi, folyton beleakad a bundácskám. Én egy hintát szeretnék, jelentette ki mosómedve gyerek. Apa fellógatná a nagy tölgyfára nekem, egész nap csak hintáznék. Én nem is tudom, mit szeretnék, gondolkodott egérke. Új játékokat, mert a régiek uncsik. Most is jól jönne valami jó, kis, izgalmas új dolog. Van egy ötletem, mondta Nyuszi gyerek. A kamrában láttam régi játékokat, menjünk és keressünk valami izgalmasat. Menjünk! Lelkesedtek az állatgyerekek. Besettenkedtek a kamrába, és addig kutogattak a régi holmik között, amíg rá nem találtak egy régi, piszkos kis sátorra. Ezzel én tuti nem játszom, fintorgott Zsömi, a hörcsög gyerek. Ez nagyon poros. Annál izgalmasabb, majd kísértett kastélyosat játszunk benne, lelkesedett kisfióka. Bevitték a szobába, és felállították a játéksátrat. Belebújt gyorsan az összes állatgyerek, és behúzták a cipzárt is, nehogy a szülők belássanak. Amilyen lelkesen másztak bele, annyira lesújtva üldögéltek benne. Meglátták ugyanis, hogy nem csak hogy koszos meg kopott, hanem ki is van szakadva. Tanakodni kezdtek, mit lehet játszani egy alul szakadt sátorban. Játszunk kicsi a rakást! Kiáltott fel kis fióka, és felrepült a sátor kupolájába. Az állatgyerekek ijedten néztek egymásra, ki lesz majd az áldozat, ki lesz legalul. Majd az összes állatgyerek mosómedve gyerek felér sandított. Nem, nem és nem, kiáltott mosómedve, és menekülni próbált. Kicsi a mosómedve, kiáltotta el magát egérke. Ezzel az állatgyerekek rávetették magukat. Rúgkapált, kiabált, a többiek meg kacagva dögönyözték, míg hatalmas birkózás kerekedett. Mindenki birkózott mindenkivel, és mind kacagott, nagyon jól szórakoztak. Kivéve mosómedve gyerek, aki alul maradt. Amíg a többiek birkóztak, ő fogta magát, és a sátor alján lévő szakadáson keresztül kiosont. Még nagyban zajlott a sátorban a bunyózás, egyszer csak hatalmas a robajjal összedőlt a sátor rá az állatgyerekekre. Nagyon megrémültek. Kisfióka megpróbálta felhúzni a cipzárt, de nem tudta, mert beragadt. A többiek is próbálkoztak, de sehogy sem nyílt ki a sátor ajtaja. Be voltak zárva. Amúgy észre sem vették volna, de mivel nagy volt az ijjadtság, meglátták, hogy a sátor felé egy hatalmas alak árnyéka közeleg. Na de! Most aztán kitört a pánik. Kiabáltak, dörömböltek. Amikor látták, hogy a rémisztő árnyék odaér a sátor mellé, közvetlen, félelmében az összes kisállat elhallgatott. Nagy csend lett, mert az árny sem mozdult egy kis ideig. Aztán az árny hatalmas keze felemelte a sátor oldalfalát, ott, ahol alul ki volt szakadva. Mosómedve gyerek állt előttük diadalmasan. Uraim, a vész kijárat, mondta ünnepélyesen, és kisegítette társait az összedőlt sátorból. Na, te aztán jól megszöktél, mondták a kisállatok mosómedve gyereknek. Még szerencse, hogy ki volt szakadva az öreg sátor, beszélték még napokig az állatgyerekek. Hihi.